Ellie Green hónapok óta nem látta az édesanyját. Az apja minden nap más mond, hogy hol van. Egyszer azt állítja, hogy kényszergyógykezelésre vitték egy elmegyógyintézetbe. Egy hónappal később pedig azt, hogy Ellie anyja meghalt a kórházban, és a hamvait már haza is hozták. Nincs temetés, nincs búcsú. Aztán, amikor a rendőrség végre kérdőre vonja, előáll egy új verzióval. Azt mondja, Ellie anyja nem halt meg, hanem csak elszökött egy ismeretlennel, és köszöni szépen, jól van. Ez nem egy hollywoodi thriller forgatókönyve. Ez volt Ellie Green valósága 2019-ben Kansasben. Hogyan lehetséges, hogy egy nő, akinek nem volt hova mennie, és a lányáért élt, egyszerűen csak eltűnik? És hogyan lehetséges az, hogy nem indult hónapokig hivatalos nyomozás az ügyben? Sziasztok, Noémi vagyok! Üdvözöllek a csatornámon! Ma Angela Green eltűnésének rendkívül zavaros és ellentmondásokkal teli ügyét járjuk körbe. Egy férj hazugságai, a rendőri mulasztások, és egy család kétségbeesett küzdelme az igazságért. Ez Angela Green igaz története. Angela Green 1968-ban született Kínában, egy magasan kvalifikált értelmiségi családban. Szülei mindketten történelemprofesszorok voltak. A sorsfordító találkozásra Pekingben került sor a 90-es években. Jeff Green, az amerikai autószerelő, éppen Kínában dolgozott. Itt ismerkedtek meg. Első randiukra a pekingi Hard Rock Caféban került sor. Bár két teljesen különböző világból jöttek, Angela számára ő volt az első nagy szerelem. A találkozást hosszú távkapcsolat követte. Hónapokig leveleztek egymással, szövegették az álmokat a közös jövőről. Angela tudta, hogy Jeff nem gazdag, de ez cseppet sem zavarta. Szerelmes volt, és ezért, amikor 1998-ban megkapta a vízumot, azonnal útra kelt az Egyesült Államokba. De az amerikai álom nem Jeffnél indult. Angela először a nővérénél, Catherine-nél lakott. Egy boldog, felszabadult időszak vette kezdetét, szoros, szeretetteljes kapcsolatot alakított ki 7 éves unokahúgával, Michelle-lel. Úgy tűnt, minden rendben lesz. Ám a vőlegény Jeff viselkedésében már ekkor megjelentek az első vörös zászlók. Jeff már a kezdetektől nem volt őszinte. Először hazudott a koráról. Azt mondta, csak 5 évvel idősebb Angelánál, pedig a valóságban 13 év volt közöttük. Ráadásul az előző házasságából született lánya elől is eltitkolta új kapcsolatát. A lány Angela érkezésével tudta meg, hogy apjának új barátnője van, és hamarosan újra nősül. A házasság után az álmos kisvárosba, a Kansas-i Prairie Village-be költöztek. Közös kislányuk Ellie 2000-ben született, és az anyja szemefénye lett. De a családi idill csak látszólagos volt. A falakon belül Angela és Jeff külön hálószobában aludtak. A kommunikáció sem volt egyszerű. Angela nem beszélt tökéletesen angolul, ami gyakran félreértésekhez vezetett. Sokszor a saját kislányának, Ellie-nek kellett tolmácsolnia a szülei között, hogy egyáltalán megértsék egymást. Angela élete teljesen beszűkült, nem volt munkaviszonya, nem volt saját bankszámlája, így teljes mértékben a férjétől függött anyagilag. A magány elől a hobbiaiba menekült, szenvedélyesen szeretett sütni és kertészkedni. A szomszédok, bár személyesen nem ismerték, gyakran látták őt a kertben, ahogy a gyönyörű virágait gondozza. Eközben Catherine és családja Kansasből New Yorkba költöztek. Angelának már csak Ellie és Jeff maradt. Bár volt jogosítványa, Angela szinte sosem vezetett egyedül. Ha elhagyta a házat, az szinte mindig csak Jeff vagy Ellie társaságában történt. Jeff elhitette vele, hogy egyedül nem biztonságos közlekednie, és Angela nyelvi nehézségei és elszigeteltsége miatt elhitte ezt. 2019. június 19-én Ellie hazatért egy külföldi tanulmányútról Olaszországból, de az örömteli találkozás elmaradt. Angela nehezen viselte lánya önállósodását, és az úgynevezett üres fészek szindróma teljesen felemésztette. Felrótta Ellie-nek, hogy túl sokat foglalkozik a barátjával, ahelyett, hogy a tanulmányaira koncentrálna. A feszültség szinte tapintható volt a házban. Heves vita tört ki anya és lánya között. Angela a vita hevében megkérte Ellie-t, hogy hagyja el a házat. A lány feldúltan távozott és a barátjához költözött. Ellie szoros kapcsolatban állt akkori barátja Zack családjával, és ők gond nélkül befogadták a lányt. Ekkor még úgy gondolta, hogy ez csak egy átmeneti vihar. Azt hitte, néhány nap múlva anyja megnyugszik és kibékülnek, ahogy máskor is. Ez volt az utolsó alkalom, amikor élve látta az édesanyját.
4 nappal később Ellie június 23-án kapott egy SMS Jefftől. Rövid üzenetben közölte, hogy Angelát beutalta egy elmegyógyintézetbe. De a történet, amivel előállt, egészen abszurd volt. Azt állította, a pszichiátria dolgozói egy szupermarket parkolójában kapcsolták le Angelát. Azt állította, hogy olyan hirtelen történtek a dolgok, hogy nem emlékszik, hova szállították, de annyi biztos, hogy Angela addig marad ott, amíg jobban nem lesz. Arra kérte Ellie-t, hogy ne szóljon erről senkinek. Amikor a lány megkérdezte pontosan melyik szupermarket parkolóban történt ez, Jeff hirtelen nem emlékezett, csak ködösített. Egyszer azt mondta az Aldiban, majd azt, hogy mégis lehet, hogy a Price Chopper parkolóban. És mindezt úgy, hogy állítólag ő is ott volt vele, amikor az ápolók elvitték Angelát. Ahhoz, hogy valakit kényszergyógykezelésre küldjenek, bírói végzés kell. A pszichiátria dolgozói nem rabolnak el embereket fényes nappal egy zsúfolt bevásárlóközpont parkolójából a járókelők szeme láttára. Ez nem így működik. Ráadásul arra sem emlékezett, hogy mikor és hol történt pontosan, és természetesen arra sem, hogy hova szállították Angelát. Ez a sztori 1000 sebből vérzett. Ellie napokkal később hazament, hogy elhozzon pár holmiát. Ahogy belépett a házba, azonnal megcsapta az orrát egy jellegzetes, szúros szagú vegyszer. Az egész ház rendetlen volt. Tele szétdobált dolgokkal, egyetlen helyiséget kivéve. A konyha. A konyha makulátlanul tiszta volt, és bűzlött a hipótól. Miért takarítaná valaki mániákusan vegyszerekkel csak a konyhát, miközben a felesége állítólag kórházban van, a ház többi része pedig úszik a káoszban? Ellie furcsálotta ezt, de ekkor még nem tudta összerakni a mozaik darabokat, és ekkor még elhitte az apja történetét. A szomszédoknak is feltűnt, hogy a kert, amit Angela mindig nagy gonddal gondozott, júliusban már elkezdett gazosodni. A függetlenség napján Angela mindig kis amerikai zászlókkal díszítette fel, de 2019. július 4-én senki nem dekorálta ki a kis kertet. A következő hetek csendben teltek, de Ellie egyre inkább aggódott. Többször kérte az apját, hogy látogassák meg az anyját, de az mindig kitérő választ adott, és azt mondta, várják meg, amíg Angela jobban lesz. Aztán július 16-án Jeff személyes találkozót kért a lányától. Ellie Zachnél volt. Jeff és a lánya a kocsifelhajtón találkoztak. Azt mondta, Angela agyvérzést kapott az intézetben, és meghalt. És ha ez nem lett volna elég megrázó Ellie-nek, még azt is hozzátette, hogy nem volt ideje elmenni a hambakért. Ezért egy teljesen ismeretlen férfi hozta ki neki az urnát a házhoz, amiért ő ott helyben, készpénzben kifizetett $1500. Jeff híresen fukarember volt, minden kiadást kétszer is meggondolt, és most azt állítja időhiányra hivatkozva, hogy $1500 kifizetett egy urnáért egy vadidegennek mindenféle számlák és bizonyítékok nélkül. Ez teljesen ellentmondott az ő jellemének. Ellie érdeklődött a temetésről is, de kiderült, hogy az nem lesz. Jeff egyetlen kérése ez volt a lányához. Ne mondd el senkinek, még Angela családjának sem. Még nem állok készen. Ezután fogta magát és hazament, miközben Ellie a kocsi felhajtón vigasztalhatatlanul sírt. Angela lányát hónapokon keresztül gyötörte a gyász és a titkolózás súlya. Az eset után néhány hónappal Jeff végül elmondta az ő családjának, hogy Angela meghalt. Ellie ekkor döntött úgy, hogy itt az ideje, és végre elmondja édesanyja családjának is, hogy mi történt. 2020. február 13-án felhívta Angela testvérét, Catherine-t. Catherine teljesen ledöbbent. És ekkor a család azonnal észszerű kérdéseket tett fel. Mi történt pontosan? Mikor? Hol? Melyik kórházban? Mikor és hol lesz a temetés? Habár Angelának megvoltak a maga démonjai, azért kényszergyógykezelésre küldeni egy elmegyógyintézetbe hatalmas túlzás. Ráadásul a család hitetlenkedve fogadta azt is, hogy Angela stroke-ban halt meg. Angela nagyon egészséges volt, soha nem járt orvoshoz, és a családban sem fordult elő agyvérzés. Akkor végül is mi történt Angelával? Ellie rájött, hogy semmire sem tud válaszolni. Mivel semmi érdemleges infót nem kapott az apjától, ezért úgy döntött február 14-én, Valentin napon, hogy végre pontot tesz az ügy végére. Elutazott Topekába, a Népegészségügyi és Statisztikai Hivatalba, hogy kikérje anyja halotti anyakönyvi kivonatát. A válasz sokkoló volt.
Kansas államban semmilyen nyilvántartás nincs Angela Green haláláról, de arról sem, hogy valaha kényszergyógykezelés alatt állt volna bármilyen intézményben. Az egész sztori az összeomlástól a kórházig hazugság volt. Az egyetlen adatuk Angeláról a házassági anyakönyvi kivonata volt Jeffel. Hazafelé úton Ellie felhívta Jeffet, hogy megtudja, hol halt meg az anyja. Jeff azt mondta Kansasben, de az is lehet, hogy Missouriban. Hogyan felejtheti el valaki, hogy hova szállították kezelésre, és hol halt meg a felesége? 2020. február 15-én, miután kiderült, hogy nincs halotti anyakönyvi kivonat, Angela családja rendőrségi ellenőrzést kért a hatóságoktól, hogy győződjenek meg Angela biztonságáról. A kiérkező járőrök megkérdezték Jeffet, hogy hol a felesége. Azt mondta a rendőröknek, hogy nincs itthon. Szokása, hogy csak úgy elutazik napokra, és most is a barátaival bulizik a hétvégén. Kérték, hogy hívja fel, de Jeff csak annyit mondott, hogy most nem tudja elérni. Ez a válasz szöges ellentétben állt azzal, amit a lányának mondott hónapokig a stroke-ról, a halálról és a hamvasztásról. Ráadásul Angela nagyon introvertált volt, nem voltak barátai, nem nagyon szörfözött a neten, és a közösségi médiát sem használta. A rendőröknek ez nagyon gyanús volt, ezért nem hagyták annyiban. Másnap, február 16-án a nyomozók visszatértek a házhoz, hogy részletesebben kikérdezzék a férjet. Jeff nyitott ajtót. Ahelyett, hogy válaszolt volna a kérdésekre, benyúlt az inge zsebébe, és szó nélkül előhúzott egy névjegykártyát. A védőügyvédjének a kártyája volt. Jeff átnyújtotta a nyomozóknak, és közölte, innentől kezdve egyetlen szót sem szól hozzájuk ügyvéd nélkül. Minden kommunikáció kizárólag a jogi képviselőin keresztül zajlott. Jeff hivatalos álláspontja később az volt, hogy tudta, a statisztikák szerint ilyen esetekben mindig a férj az első számú gyanúsított. Azt állította, csak a jogait védi, és nem akarja, hogy a rendőrség kiforgassa a szavait. Így a rendőrség falakba ütközött, Jeff pedig elhallgatott. Ellie bement a rendőrségre, és közben felhívta az apját. A beszélgetést rögzítette. What about the story you told me about like taking her from a parking lot and I didn't want you to think that she had run off with some stranger to do something, and I thought it would be. Well, Dad, you know I want the truth. And the truth is that she kind of disappeared. I didn't want you to think that she, run off and gone somewhere. So. Did you hurt Mom? No, I wanted to get her help with the doctor to find out what the issues could be that she had that could get taken care of through talking to a psychiatrist, or I was thinking it was more of a medical thing. I hope you're telling the truth, and I just want to know the truth. As bad as it is, it stresses everybody out, so just tell me as soon as possible. It's so not fair. You know I'm her daughter, she loved me, she would want me to know the truth, so I don't want any fabrication of stories anymore. Do you understand? Yes, I understand. Even if you're trying to protect me, just tell me the truth. Yes, I will. I love you, Dad. I love you too. Ebben a hívásban Geoff végre elismerte, kitalálta az egész kórházi és halálos történetet. Nem akartam, hogy azt hidd, elszökött valakivel, mondta. Mintha meghalni egy elmegyógyintézetben, kellemesebb sztori lenne annál, hogy Angela egyszerűen lelépett otthonról. Ez aztán bizarr. Angela nem olyan anya volt, aki csak úgy egyszerűen otthagyja a lányát. Ellie tudta, hogy kizárt, hogy édesanyja ne vette volna fel vele a kapcsolatot az elmúlt 8 hónapban legalább egyszer. A rendőrök sem tétlenkedtek. Az urnáról, amiben elvileg Angela hamvai voltak, kiderült, hogy Jeff online rendelte, és természetesen hamvakat sem tartalmazott. Tartottak házkutatást, de hónapokkal az eltűnés után nem találtak semmit. Egy idő után a rendőrség tehetetlen volt Jeff hallgatása miatt. Angela családja rájött, a saját kezükbe kell venniük az irányítást. Felállították a stratégiát. Az első lépés az volt, hogy Ellie emlékei alapján összeraktak egy pontos idővonalat, és úgy döntöttek, Jeffel minden egyes beszélgetést dokumentálni kell. A család azt javasolta Ellie-nek, hogy titokban rögzítse a telefonhívásokat az apjával.
Szerencsére Kansas egy olyan állam, hogy a beszélgetés rögzítéséhez elég az egyik fél, jelen esetben Ellie beleegyezése. A másik félnek nem kell tudnia róla. Így ezek a felvételek teljesen legálisak voltak. Michelle és Ellie mindig megbeszélték a kérdéseket. Ellie kérdezett és jegyzetelt, hogy később szembesíteni tudja apját a hazugságokkal. Jeff folyamatos ellentmondásokba keveredett. Hol azt állította, hogy Angela elmegyógyintézetben van, hol az, hogy stroke-ot kapott és meghalt. Máskor azt mondta, csak eltűnt, majd azt, hogy mintha szeptemberben látta volna a szomszéd kocsi felhajtóján. Sőt, azt is mondta, hogy néha olyan, mintha valaki bejárna a házba, amikor ő nincs otthon. Persze itt Angelára gondolt. Máskor pedig kijelentette, nem vagyok benne biztos, hogy éle még. A szomszédoknak azt mondta, hogy Angela visszament Kínába. Hát nem túl bizalomgerjesztő állítások voltak ezek egy aggódó házastárs szájából. A család eközben a háttérben is nyomozott. Felhívták a környék összes kórházát és mentálhigiéniás intézetét. Ellenőrizték a halotti nyilvántartást. Az eredmény mindenhol ugyanaz volt. 0. Nincs halotti anyakönyvi kivonat, nincs kórházi felvételi adat. Nincs nyoma annak, hogy Angela valaha beteg lett volna vagy meghalt volna. A rendőrség sem volt tétlen. Az ország összes állomában utána néztek, de nem bukkantak Angela nyomára. Egy júniusi hívásban Ellie arra kérte az apját, hogy keresse meg Angela fekete táskáját és bés pénztárcáját. Csak később derült ki, hogy Angela mindent otthon hagyott. Vajon ki kezd új életet útlevél, jogosítvány, mobiltelefon vagy pénz nélkül? De Jeff manipulációja nem állt meg a hazugságoknál. 2019. szeptemberében, hónapokkal az anyja eltűnése után Jeff egy papírra lát Ellie elé. Azt mondta neki, ezt a papírt alá kell írni. A te írásod jobban hasonlít anyádéra, mint az enyém. Írd alá helyette. A lány megkérdezte, mi az. Jeff azt mondta, hogy a nyugdíjazásához kell. Csak jóval később derült ki, hogy életbiztosítás volt. Ellie ekkor még nagyon fiatal volt, alig lépett ki a tinédzserkorból. Egy olyan szigorú, tekintélyelvű családban nőtt fel, ahol a szülők szava szent volt. Nem volt szokás visszabeszélni, nem volt szokás kérdezni. Ellie később bevallotta, hogy bár érezte, hogy ez nincs rendjén, rettegett az apjától. Félt a következményektől, a megtorlástól, ha ellentmond. Bízni akart az apjában, így aláírta a papírt. Ezzel Jeff nem csak bűnrészesítette a saját lányát egy okirathamisításban, de anyagilag is biztosította magát egy olyan feleség után, akiről hivatalosan még csak bejelentést sem tett. Amikor Ellie az apai családtagokhoz fordult segítségért, falakba ütközött. Az egyik családtag ridegen csak ennyit mondott. Engedd el, felejtsd el, nem érdemes bolygatni a múltat. Senki nem akart beszélni Angeláról. 2019. szeptemberében Jeff nyugdíjba ment, decemberben pedig vett egy másik házat Lawrence-ben, és rendszeresen átjárt a család másik ingatlanához a közeli Lawrence városába. Miközben Jeff titokban megvette és felújította a Lawrence-i házat, a média figyelme kezdett az ügyre irányulni. 2020 végén Ellie és Michelle több podcastben szerepelt, majd meghívást kaptak a Dr. Phil Show-ba, ami fordulópontot jelentett. A műsor nem csak országos nyilvánosságot adott az ügynek, hanem konkrét segítséget is. Felkértek egy profi magánnyomozó csapatot, a Profiling Evil-t. A magánnyomozók azonnal a Lawrence-i házra fókuszáltak. Miért venne valaki titokban egy ingatlant hónapokkal a felesége eltűnése után, és miért töltene ott rengeteg időt egyedül felújítással? A rendőrség korábban próbált házkutatási parancsot szerezni erre az ingatlanra, de a bíró elutasította őket. Az indoklás? Túl sok idő telt el az eltűnés és a házvásárlás között, így nem volt elég valószínű az ok. De Ellie nem adta fel, a magánnyomozók instrukciói alapján kiment a Lawrence-i házhoz, és észrevett egy furcsa földrakást, rajta az anyja kedvenc árnyékliliomaival. Valaki átültette a régi házból az új kertbe. Ez gyanús volt. Ellie titokban talajmintákat gyűjtött a kertből és a ház környékéről, majd elküldte azokat a nyomozóknak. A magánnyomozók 2 speciálisan kiképzett, tetemkereső kutyát vetettek be a mintákon. Ezek a kutyák kizárólag emberi bomlástermékek szagát jelzik. Mindkét kutya egymástól függetlenül határozott jelzést adott a mintákra. Emberi maradványok nyomát érezték. Ezzel a bizonyítékkal a kezükben a rendőrség végre megkapta a házkutatási engedélyt a Lawrence ingatlanra. Mindenki azt hitte, itt a vége, megtalálják Angelát.
2020. december 22-én a rendőrség végre nagy erőkkel vonult ki a Lawrence házhoz. Házkutatást tartottak az ingatlanon és a kertben is. A gyanú erős volt, hiszen korábban Jeff és a fivére intenzív felújítási munkákat végeztek itt, készpénzért bérelt teherautóval. Mindenki lélegzett visszafolytva várta az eredményt, de a rendőrségi helyszínelés katasztrofális volt. Nem vittek magukkal saját tetemkereső kutyákat, valószínűleg költséghatékonyságból vagy szervezési hiba miatt. Sőt, a munkagépek helyett kézzel, ásokkal ásták fel a területet. Semmit nem találtak. A család és a magánnyomozók szerint a kutatást felületesen végezték, és nem ástak elég mélyre, vagy nem a megfelelő helyen kerestek a kutyák hiánya miatt. Így bár a magánnyomozók kutyái jeleztek, a hivatalos rendőrségi kutatás eredménytelenül zárult. Jeff ügyvédje azonnal lecsapott erre, mivel nem találtak fizikai bizonyítékot. A rendőrségnek nem volt alapja vádat emelni. Az ügy itt torpant meg újra. 2021. januárjában a hatóságok közölték, összesen 150 bejelentés érkezett az ügyben. Az FBI és a KBI laborja is bekapcsolódtak a nyomozásba. Összesen 3 házkutatási parancsot hajtottak végre. De Jeff Green továbbra sem nyújtott semmilyen segítséget. Védőügyvédje, Paul Cram tanácsára teljesen elzárkózott. 2021. áprilisában Steve Hove, Johnson County kerületi ügyésze nyilvánosan kért információkat a lakosságtól. Bár Angela Green jogilag még mindig eltűnt személyként szerepel a nyilvántartásban, az ügyészség megerősítette, az ügyet emberölésként kezelik, de holttest nélkül nagyon nehéz vádat emelni. Ellie továbbra sem adta fel. 2021. augusztusában még a Miss Colorado USA szépségversenyen is elindult, kizárólag azért, hogy platformot szerezzen anyja ügyének. Decemberben pedig újságírói diplomát szerzett, hogy szakmailag is felkészülten folytathassa a nyomozást. 2021. szeptemberében Ellie és Angela családja újabb lépésre szánta el magát. Polgári pert indítottak Jeff ellen, jogtalan halál miatt. A céljuk nem a kártérítés volt, hanem az, hogy a per során olyan bizonyítékokat tárjanak fel, amik segíthetik a büntetőeljárást. Az ügy azóta sem állt meg. 2022-ben egy nemes magánnyomozó, Steve Rich, ingyen, pro bono elvállalta az ügyet. 2023-ban pedig a saját zsebéből ajánlott fel $25,000 nyomravezetői díjat bárkinek, aki használható információval szolgál. A nyomozók mind a Lawrence, mind a Prairie Village-i házat átkutatták, de sajnos eredménytelenül. Ellie és Michelle ma már biztosak benne, hogy Angela nem él. Michelle a mai napig aktív a TikTokon. Folyamatosan próbálja a köztudatban tartani nagynénje ügyét, hát ha valaki végre megszólal. Ellie azonban visszavonult a nyilvánosságtól. Mélyen traumatizálta, hogy gyakorlatilag mind a 2 szülőjét elvesztette. Az édesanyját fizikailag, az édesapját pedig érzelmileg. Jeff-el ma már alig kommunikálnak, csak a legszükségesebb ügyekben, és azt is csak ritkán. Jeff és a családja az ügyvédjük tanácsára a mai napig hallgatnak. Soha semmilyen körülmények között nem nyilatkoznak. Köszönöm, hogy ma is velem tartottatok, ha tetszett a videó, akkor nyomj egy lájkot, hasonló tartalmakért pedig iratkozz fel a csatornára. Találkozunk jövő héten, vigyázzatok magatokra, sziasztok!